Sziasztok! Elég régóta nem jelentkeztem videóbejegyzéssel, ezért most ezt szeretném orvosolni egy rögtönzött termékteszttel. Mint azt sokan tudjátok, én versenyre készülök, és ez a verseny egyre közeledik, és ezért nekem nagyon-nagyon nagy odafigyelést kell szentelnem a táplálékkiegészítőim kiválasztására. Ebben ugye az Elite Body Shop támogatását élvezhetem, akik a szakértelmükkel hozzájárulnak az én felkészülésemhez. Így igazándiból most nem egy vitamint, sem egy zsírégetőt szeretnék bemutatni nektek, hanem egy fehérjét, amit szerintem nem sokan ismernek, és ez elég nagy hiba, ezen szeretnék most javítani. Ez pedig nem más, mint a Cellucore-nak a terméke. A Cellucore ugyancsak egy amerikai gyártó, és olyan frankó fehérjéket gyárt, mint ez a Whey Core Performance. Ugye a nevében is benne van, hogy teljesítmény, tehát rossz nem lehet. Ez a termék nekem most a sütikrémes van, mert még igazándiból bőven egy hónapon túl vagyunk a verseny napján, ezért még mehet a szénhidrát a fehérjében. Ez a termék, ez egy nagyon frankó fehérje. Nagyon sok fehérjét próbáltam már, de ez úgymond klappol a mostani elvárásaimmal. Hát az aminoprofilt tekintve nagyon frankó, és minden van benne, ami kell. Egyetlen 1 g szénhidrát van adagonként, 35 g-os adagokról beszélünk. Ugye a kalóriát tekintve egy adag ugye 130 kalóriát tartalmaz, ami egyáltalán nem több, mint az átlag fehérje ugye adagonként. És ez a 35 g, ez 25 g fehérjét tartalmaz, ami ugye szintiszta fehérje. Na már most ez egy fehérje koncentrátum, illetve izolátum is egyben, ami szerintem nem kell, hogy sok magyarázatra szoruljon, hiszen mindenki tudja ugye az izolátum ugye előnyeit. Tehát ez nagyon hamar ugye bejut a véráramba és meg is emésztődik. Edzés utáni felszívódás ugye kulcsfontosságú az izomnövekedésben, úgyhogy már is van egy jó pontunk ugye a Cellucore javára. Ugye említettem, hogy egyetlen 1 g szénhidrátot tartalmaz, ugye az ízeknek ugye kell a cukor, egyetlen 1 g cukrot tartalmaz, ami még egyáltalán nem rossz, sőt. Illetve ami az én figyelmem felkeltette, az pedig az, hogy ugye 20% kalciumot tartalmaz még adagonként, ami az ásványanyag pótlásomat teljesen jó arányban kiegészíti, ugye a bevitt ásványanyagok mértékét tekintve ez nagyon is jól jön. És ugye, mint említettem, egy teljesavú fehérje, illetve teljesavú fehérje izolátum és koncentrátum, amiről most itt beszélünk. És mi lenne ugye a legfontosabb elvárás egy ilyen termékkel kapcsolatban? Az, hogy jól oldódjon, megfelelően gyorsan szívódjon fel, és ugye természetesen ugye finom is legyen, ez legyen a legutolsó szempont, én mindig ezt mondom, aki igazi sportoló, az annak igazándiból nem elsősorban az íz a lényeg, hanem az, amit a terméktől ugye elvárhat, és el is kell, hogy várjon. Na már most felszívódását tekintve mindent megbeszéltünk, aminoprofilt tekintve mindent megbeszéltünk, nincs más hátra, mint hogy keverjek egyet, és meg is igyem előttetek. És itt jön igazándiból a trükk, ugyanis veszünk egy shakert. Meg is mutatom a kamerába, 2 deciliter vizet öntünk hozzá, nem többet. És nézzük meg, hogy hogyan is oldódik föl ez a termék. Egyetlen egy adagolókanál, és meg az egy púposat fogok most kimérni. Mondom púposat. És megnézhetitek, hogy jól legyen egy csapott kanál fehérje. Ezt mind bevisszük, és nézzük meg, hogy oldódik. Felejtsétek el a majomrácsot. Látjátok, semmi szűrőberendezés nincs itt, csak maga a shaker, a víz, illetve a fehérje. Ennyi. Nem kell ehhez Tom Cruise-nak lenni, hogy ilyen frankó koktélt tudjunk keverni, de cserébe
meg is mutatom a kamerának, ha látszódna, de nem látszik, úgyhogy segítünk ezen. Ilyen frankó cuccot lehet belőle keverni. Teljesen fel van oldódva. Teljesen. Nos, ugye ha már a sékünk megvan, nincs más hátra, mint hogy felkeressétek az Edit Body Shopot, beszerezzetek egy ilyen jó kis fehérjét, ezzel pedig támogassátok a szervezeteket, annak érdekében, hogy minél több izmot tudjon fölpakolni magára. Én nektek ezt a fehérjét csak ajánlani tudom, az árakról természetesen a webshopon tudtok értesülni, illetve tájékozódni, illetve ennek a videónak a legeslegalján is meg fogjátok találni az oda vezető linket. Keressétek bátran az Edit Body Shopot, és egészségetekre!